Ez itt a Mr. Pitbull 2, Elment a híre, hogy bízok a realbe. Az utcán a srácok felemeltek egy szintre. Dübörög a basszus, ordít a himnusz. Nagy vagyok, mint odaállt a Bentleyvel a ritmus. Rappelnek a gyerekek a tükör előtt engem. 20 év alatt úgy érzem, hogy értük sokat tettem. Nekem is lett verdám, olyan, ami megteszi. Egyszerű gyereknek intro egy a Berdába pimpálom, széjjel a hangszórót. A deszkások, ringásokkal nyomják a szólót. Az internet csávoknak nem megy a street fight. A pitbullommal leveszem a lábáról a szép lányt. A fülesekben mister, a tuningban mister. Nekem nem kell a fars, megvan a harmadik X-el. Imádom a hölgyeket, jön a respekt velém, csak a rap nem figyel. Az biztos, az